harmadik éve. Vannak visszajáró művészek, akik évről évre hát, szeretnek már idejárni, és a célunk az volt, hogy igazán értékes műalkotások szülessenek, tehát ügyeltünk arra, hogy meghívásos alapon, vagy akár pályázattal főiskolát, akadémiát végzett művészeket hívjunk meg erre a művésztáborba. Tematikusak ezek a művésztáborok, tehát minden évben van egy téma, ami köré hát szeretnénk, hogyha a művészek figyelembe véve ezeket a tematikákat készítenék el a munkáikat. Az első évben a víz volt a téma, nagyon szép munkák születtek ezzel kapcsolatban. Tavaly évben a bor és mámor volt a címe a kiállításnak. Idén pedig az életöröm az, amit kértünk, hogy hát ez legyen az a téma, amit hát megpróbálnak képbe önteni. Festőnként teljesen más életvitel, hovaszületés, sok mindenben, humorral, még azt is mondtam, hát a 80 éves néninek is lehet életöröm, hogy jó a vérnyomása. Ez a harmadik ilyen tábor, és mindegyik nagyon izgalmas volt. Mindig jó látni, hogy összejönnek emberek, akik egymásnak idegenek, és a végén barátokként válnak el. Hévíz a trianoni békediktátum után lett Magyarország legjelentősebb fürdőhelye, és ilyetén módon az ide látogatók köre, illetve összetétele megváltozott. Mert hogy korábban elsősorban a művészek látogatták a várost, így nagyon sok híres művész megfordult a városban, így Móricz Zsigmond például regényeket írt itt a ma már kórházi épületekben. Riprónai nagyon sokszor átlátogatott Kaposvárról, és a helyiek úgy hívták, hogy az utolsó bölény utalva ezzel a hatalmas termetére. Itt rótta az utcákat, és egy ilyen kis jegyzett tömbbe rajzolgatott magának, különböző témákat keresve. Aztán Karinti, Szabó Lőrinc, szóval a kor legnevesebb művészei jelentek meg. És hát ez tulajdonképpen nincsen ma sem máshogy, mert azok a művészek, akik ide eljönnek festeni, nagyon gyakran visszajönnek később a családjukkal, ha nem is a művésztelepre, de általában erre az időre időzítik a látogatásukat, és akkor itt találkoznak a művész kollégákkal, belenéznek, hogy ki mit csinál. Úgyhogy ez a képzőművészek által egy látogatott időszak így a városban. Először vagyok Hévízen, és az első benyomások is nagyon jók voltak, ahogy megérkeztünk. Nagyszerű csapat jött össze, sok új arc. Sok olyan művésszel ismerkedtem meg, akikkel van közös barátunk, és egyből befogadtak minket. Попросив книжки по історії, фото цього міста, щоб знати, звідки це все пішло, типу, як виникло місто. І ми знайшли одні дуже гарні ретро-фото. Nagyon örülünk, hogy itt lehettünk, és szuper érezzük magunkat, és értjük, hogy még maradt két napunk, úgyhogy még kell itt mindent, amit még nem láttunk, az így pótolni, amíg dolgoztunk. Nagyon érdekes volt, nagyon, nagyon tetszett. Hévíz egy nagyon szép hely, Hévíz, Egbegy, a környék, a Balaton is itt van közelben, és inspiráló az egész környezet, aki visszajön, az mindig szívesen jön vissza, én is így vagyok vele. Az ember visszakapja a szabadságát, és azt csinál, amit akar, tehát nem úgy véve, hogy nem dolgozik semmit, vagy pihen, hanem azért jött, hogy fessen, és ilyenkor kiéli magát. Itt ez teljesen ember kikapcsolódik, és ilyen tudok csak munkámra koncentrálni. Mindig olajjal dolgozom, én nem váltottam a
a műanyag festékre, bár a táborban nagyon megérni, mert ugye ezt pillanatok alatt megszárad, az olaj meg napok, hetek múlva és otthon szárad a teraszon, sérül, vagy bármi más történet vele, de ezt szeretjük. Idén az életöröm volt a téma, ami hát mindenben jelen tud lenni. Én például virágokban, pipacsokban láttam ezt a témát megvalósulni. Most itt állunk abban a teremben, ahol összegyűjtöttük azokat az alkotásokat, amik a holnapi kiállításon szerepelni fognak. Hát innen látszik azért, hogy elég nagy anyag gyűlt össze, tehát termékeny alkotókat hívtunk meg az idei esztendőben is. Minden művész máshogy szűrte át magán ezt a témát. Van, aki az életöröm ellentétét festette meg, és van, amelyikről pedig visszasugárzik az, ami a téma volt. Але тут я знаходжу той домашній комфорт, ті дуже приємні для мене враження, які якраз дозволяють у цьому шаленому ритмі просто побути самим собою і своїми друзями. Hogy szép lassan, ahogy belopja magát Hévíz itt a szívekbe. Tehát látni azt, hogy megjelennek az alkotásokon a hévízi motívumok, a hévízi lét, a hévízi mindennapok. Ez olyan kellemes, tehát hogy jón visszanézni, hogy ide jön valaki idegenül, és azt teszi le az asztalra, amitől a város is működik, jobban érzi magát, illetve hát az utókornak megörökítheti ezt az egész két hetet, a város atmoszféráját. Ez egy nagyon jó dolog.